Most hány éves vagy? Holnap leszek 18. Holnap leszel 18? Isten éltesse! Köszönöm. Holnap leszel 18? Mit vársz a 18. életévettől? Mi fog történni? Mi változik? Semmi, csak a szám. Sziasztok újra a Sas Podcastben, szeretettel köszöntök mindenkit. A mai vendégem egy különleges lány. A történetét meg fogjátok ismerni, hogy miért. Szeretettel köszöntelek, kérlek mutatkozz be. Szia András, köszönöm a lehetőséget. Penszki Hajnalka vagyok, és 11-es vagyok. Ha jól emlékszem, akkor másfél évvel 10. elején érkeztél meg hozzánk, és egy nagyon-nagyon kalandos úton keresztül jutottál ide hozzánk, méghozzá Amerikából jöttél. Honnan van ez a történet? Hát Floridába születtem, 15 évig éltem ott, és eljöttem Magyarországra kézilabdázni. Floridában is kézilabdáztál? Nem. Ott nem? Ott milyen sportot űztél? Röplabdáztam, kosaraztam, megúsztam. Miért váltottál kézilabdára? Az egész családom kézilabdás család, és nagyon úgy éreztem, hogy nekem is ezen a pályán. Ezen kéne menned végig. Igen. Ha jól emlékszem, akkor én már beszélgettünk sokat, megérkeztél Magyarországra, ott is Orosházára, és ott kezdted el a kézilabdát. Oké. Egy évig jártál ott suliban, miért kerestél másik iskolát? Nagyon sokat utaztam, és egy olyan sulit kerestem, ami segít ebben, hogy nem kell mindig az anyagok után rohannom, hanem segítenek abban, hogy utazás közben is tudok tanulni. Utazás közben is tudsz tanulni. Ugye a nagy csavar a te életedben, hogy milyen válogatottnak vagy a oszlopos tagja? Amerikai válogatott. Az amerikai válogatottnak. Mesélted ki nekem a folyosón, hogy hol volt ez az amerikai válogató? A kiválasztó az Párizsban volt. Párizsban volt a kiválasztó. Tehát ez egy nagyon érdekes történet, hogy a Floridában született a magyar lány eljön Magyarországra, hogy utána elmenjen Franciaországba az amerikai válogatóra, és ha jól tudom, be is kerültél Igen. az amerikai válogatottba. Külön gratula ezért. Szépen. Amikor bejöttél a suliba, mi volt az, miért választottál minket? Eljöttem egy 2-3 próbán a napra, és nekem nagyon tetszett, ahogy a tanárok el vannak a diákokkal, nagyon más, mint egy rendes gimi, meg nagyon tetszett az, hogy minden anyag fent van az applikáción. Így van, fenn van mennyire sűrű használod az applikációt? De őszintén. Utazás közben nagyon sokszor használom. Tehát amikor itthon vagy, akkor kevésbé, amikor utazol, akkor meghasználod. Igen. Jó. Mi az, amit még imádsz egyébként itt ebben a suliban? Tényleg a közönséget szeretem, a tanárokat nagyon, az osztályot is nagyon szeretem, szóval az emberek azok nagyon... Volt még egy nehézséged, ugye, hogy 15 évig angolul beszéltél, majd meg kellett érkezni, és itthon belecsöppentél egy magyar oktatásba, magyar nyelven. Ez mennyire okozott neked nehézséget? Nagyon, nagyon nehéz volt elsőben. Hogyan tudtad ezt megugrani? Mi az, ami segített abban, hogy most így? Hát eljöttem ebbe a suliba, és volt egy tanárom, aki nagyon, nagyon kedves volt, és nagyon sokat segített, és leült velem, nagyon sokat tanultunk magyarul, segített a írásba, beszélgetésbe, mindenbe segített, hogy jobb legyen a magyarom. És most elégedett vagy a magyaroddal? Csak azért kérdeztem, mert az interjút úgy jöttünk le, hogy nem fog eszembe jutni semmilyen szó, majd létszi, segíts. Ahhoz képest egész jól nyomod, nem? Ahhoz képest, hogy amikor először ide költöztem, ahhoz képest sokkal könnyebben jön a magyar nekem. Most én azt mondanám, hogy elégedett vagyok a magyarommal. Te angolból érettségizhetsz? Már Már érettségiztél? Volt benne kihívás? Fura volt azt a brit angolt látni, ugye emelt szintű érettségén, de ahhoz képest könnyű volt. Csak meglepődtem ettől. Most van egy emelt szintű angol érettségi, Igen. meg egy angol nyelvvizsgát hozzá. Nyelvvizsgám nincsen, csak... Hát azt adják az emelt szintű. Hát akkor igen. Akkor szólok, hogy van neked, jó? Köszi. Ha idáig nem tudtad volna. Mi a terv itt 11-esként? Menjünk először a kézilabdára. Mi a terved a kézilabdával? Hát a legnagyobb célom ez most a 2028-as olimpia lesz. Wow! Nagyon szeretnék a felnőtt válogatottba bejutni, mert most a junior, meg a serdülőbe is benne vagyok, meg az ifibe is. Mi kell ahhoz, hogy ez az álmod teljesüljön? Sok
sok munka, nagyon oda kell tenni magamat edzéseken. De még mindig az amerikai válogatottról beszélünk, ugye? Ez Igen. nagyon jó, oké. Én szurkolok neked, tehát nagyon sok munka kell hozzá, ugye 2 éved van erre. Hát igen. Aha. De hogyha nem jön be a 2028-as, akkor a 32-es az nagyon. Akkor azzal is elégedett leszel? Azzal is, igen, csak a 28-as az azért lenne jó, mert Amerikában lesz. Mert Amerikában lesz. Igen. Innen visszamennél oda, ahol születtél, hogy azon az olimpián részt vegyél, magyarként az amerikai válogatottba. Aha, ez tök jó hangzik. Most nyáron, július 25-től júli 7-ig lesz egy világbajnokságunk az amerikai válogatottal, az U20-as világbajnokságra kijutottunk, Ez hol lesz helyileg? ezt még nem írták ki, sajnos. Az IHF ezt nem írták ki, de erre nagyon, nagyon készülünk most. Nagyon sok kiválasztó van Amerikában, majdnem minden második héten van valamilyen kiválasztó, hogy segítsünk azoknak, akik kézilabdáznak, hogy lássák, hogy mi is amerikaiként tudunk kézizni. Erre nagyon készülünk. Most minden fent van ugye az amerikai oldalon, hogy jelentkezzünk, és mit kell csinálni, az bejussunk a válogatottba. De te már benne vagy a válogatottba. Igen, de Te már biztosan mész. hát bejussak a keretbe, ahhoz kell, hogy még letegyek egy jó pár futást. De már lesz? De szerintem. Szerettem! Nem akartam mondani persze, de szerintem igen. Persze. Jó, jó. Szerintem egy biztos tag vagyok 2023 óta, ugye. Velük vagyok. Szóval nem is kérdeztem, hogy mi a pozíció, de mi a pályán a... Én sem tudnám megmondani. De jobb szél, bal, Minden. minden? Már itthon inkább beállós vagyok, Igen. de És az amerikaiaknál? voltam már jobb szél, bal szél, beálló, és most legutóbb a mexikói U18-as versenyünkön, akkor én a irányító voltam. Volt. Az hogy sikerült az U18-as verseny Mexikóba? A 6-ok lettünk a 8-ból. Nehéz volt, mert nagyon sok csapattársaim azok olyanok voltak, életükben nem kéziztek, de oda tettünk mindent, amit tudtunk. Jó. Meg egyik meccsen még a meccs legjobbja is lettem. Wow! Gratulálok hozzá. Szépen. Szóval akkor ne felejtsétek el, hogy júniusban, ugye? Igen, Júniusban, június 25 még nem tudjuk hol, június 25-től júli 7-ig. júli 7-ig U20-as világbajnokság kézilabdából. Aki szeretné, kövessék. Tudja, a YouTube-on megvan. Megvan. Így van? Okay. IHF oldalon, IHF oldalon megvan. a YouTube-on is. YouTube-on is. Oké. Nem. És ha nem kézilabda, akkor utána mi a terv? Én nagyon szeretem a kisgyerekeket, szóval én bölcsödébe, vagy majd később óvodába szeretnék dolgozni. Mit szeret a kisgyerekekbe? Nagyon szeretem őket. Nem azért, mintha én nem szeretném, azért és nekem is van egy 2 éves lányom, de hogy... Én nagyon el vagyok a kisgyerekekkel. Bennem van az anya stílus, és nagyon szeretnék így anyuka is lenni majd. És szerintem az, hogy a kisgyerekekkel dolgozok, ez nagyon sokan nem szeretnek dolgozni kisgyerekekkel, ugye sírnak, vagy nagyon sokat beszélnek, nyávognak, de én nagyon szeretem ezt. Szóval akkor vagy óvónél, vagy bölcsödében, ez király. Mikor szeretnél anyuka lenni? Most hány éves vagy? Holnap leszek 18. Holnap leszel 18? Isten éltesse. Majd a végén adok egy puszi, csak nem akarom leverni itt a többi cuccat. Holnap leszel 18? Mit vársz a 18. életévettől? Mi fog történni? Mi változik? Semmi, csak a szám. Öregebb leszek egy. Öreg leszel egy. Szóval mikor szeretnél egyébként anyuka lenni? Hát, Mert nagyon sűrű terveid vannak, tehát van egy 28-as, 32-es olimpia, utána még egy kicsit kéne dolgozni is. Hova? ugye, Egy mai fiatal lány hova teszi be, hogy hol szeretne anyuka lenni? hát ugye a 32-es olimpiára én 24 leszek, szóval szerintem utána, az a tervem, hogy utána nem sokkal szeretnék lenni anyuka, nem akar a fiam
nagyon óvatosan fogalmazom. Nagyon 52 évesen, majd egy 2 éves lányom, kérlek, óvatosan fogalmazom. anyukám is 41 volt, amikor én születtem. Szóval, Akkor jó. nem akarok nagyon idős lenni, mikor lesz az első gyerekem, de nem szeretném, hogy a kézilabdába is így végem legyen, hogyha lesz gyerekem. Értem. Tehát megcsinálod úgy, hogy az a karrier, amit megálmodtál, Az meglegyen. utána legyen egy kis család, és akkor utána jöhet mondjuk a munka. Jól értem? Hát szerintem a munka mellett is mehet a kézilabda. Szerintem úgy lesz, hogy igen, hogy kézilabdálom, család, munka. Tételezzük fel, hogy, és legyen úgy, kívánom, hogy akár a 28-as, akár a 32-es olimpián megnyeritek és aranyérem van a nyakadban. Utána el fogod tudni engedni ezt a sportot? Mert a legtöbb esetben azt mondják, hogy a sportolóknál az jön elő, hogy akkor mi vagyunk, nekünk ezt meg kell védeni, egy már megvan, de milyen jó lenne, ha behúznánk a következőt, és azt jelenti, hogy következő 4 évet még nagyon izomból rá kell tolni. Szerinted te el fogod tudni engedni? Szerintem azt, hogy én az családi álmomat ezt megkapjam, szerintem én el tudom engedni, legalább egy olyan szinten, hogy nem egy olyan magas szinten kézilabdázok, hogy mondjuk lelépek a válogatottból, és itthon egy MB2-es... Tehát a kézilabda megmaradjon, de már nem az a cél, hogy 2 darab érem legyen a nyakadban. Igen, nekem nem az az álmom, hogy aranyérmem legyen, inkább az, hogy csak egy olimpián legyek, mert most beszélnél bármilyen sportolóval, el tudják mondani az az álmuk, hogy NB1-es szinten játszanak, hogy ezt európai bajnokságot nyerjenek meg minden, de nekem csak az álmom, hogy ott legyek egy olimpián. Nem, nagyon sok ember nem tudja azt mondani 18 évesen, hogy van lehetőség egy olimpián lenni. És nekem csak annyi, hogy én ott legyek, és érezzem azt, hogy minden ország körülöttem van, és milyen élmény. Milyen élmény. Ez tök jó. Nekem ez a fontos. És most mi a fontos? Egy kicsit visszább léptem a kézilabdától, így a tanulás az nekem kicsit nehezebb így a nyelvnehézséggel, de tudom, hogy meg kell, hogy legyen az érettségi. A tanulásra egy kicsit jobban figyelek, de még mind a kettő nagyon fontos, nekem a kézilabda meg a tanulás is. Nehéz ezeket egyszerre csinálni? Nehéz, de hogyha az ember nagyon akarja mind a kettőt, akkor meg tudja csinálni. Mi marad el? Csak azért kérdezem, hogy szerény számításunk szerint 32 után szeretnél anyuka lenni, és ugye ahhoz kéne majd keresni egy társat is. Ez mennyire fér bele az életedbe? Attól függ, mert mondjuk, hogyha egy olyan sráccal lenne kapcsolatom, akivel ő is nagyon komolyan nyomja a sportot, akkor szerintem mind a ketten meg tudjuk beszélni, hogy mind a ketten nagyon nyomjuk a sportot, én tanulok is, és ezt észre kell, hogy vegyük. Szerintem nehezebb lenne egy olyan emberrel, aki nem sportol, vagy nem veszik komolyan, vagy csak hobbiból jár, mert akkor az lenne a fontos, hogy folyton együtt legyünk. Nekem mindig a sport jön először, mert az ember mellettem nem fog tovább vinni az életbe, abba a dologba, mondjuk a kézilabdában nem fog tovább vinni az, hogyha valaki mellettem van, hanem csak én saját magam. És ez mennyire szűkíti a lehetőségeidet? Szűkíti. Nagyon szűkíti? Igen, de szerintem vannak olyan emberek, akik ezt elfogadják és megérték? Oké. Egy kicsit az itteni közösségről. Azt szeretném megkérdezni tőled, hogy amikor megérkeztél teljesen idegenként már egy meglévő közösségbe, a közösség hogyan fogadott téged? Hogyan szippantott be a sas érzés? Hát, elsőként nagyon nehéz volt, mert nagyon féltem magyarul beszélni a többiekhez. Féltem, hogy elrontok valamit, és kinevetnek. És volt olyan osztálytársad, aki váltott és angolul kezdett el beszélni veled? Igen. Wow. Most a legjobb barátnőm, a kerékgyártó Lili, nagyon sokszor random átváltunk angolra. Tehát magyarul átváltatok angolra. Igen. Szóval vele lettem nagyon jóba, ő volt így az első barátom így az egész osztályból, nagyon befogadott pár napon belül is, de utána jöttek a többiek, és van most egy ilyen kis csoportunk, ahol így nagyon el vagyunk. Ha üzenet kéne
azoknak a gyerekeknek, akik mondjuk hasonló cipőben. Lehet, hogy nem Amerikából jönnek, spanyolból, francia, és a többi. Mit üzennél nekik? Miért választanak minket, és mire készüljenek, hogyha minket választanak? Én szerintem azért választjanak minket, mert mindenki nagyon segítőkészek, a tanárok, a diákok, tényleg mindenki nagyon ott vannak, hogy segítsenek nekik. Szerintem azért is, hogyha nyilván sportolnak, akkor ugye az applikáció az ott van, minden fent van, az nagyon sokat segít. Arra készüljenek fel, hogy lesznek olyan órák, ahol tényleg nagyon durván, és nagyon durván veszük a tananyagokat, Okay. de arra is készüljenek fel, hogy nem kell félni megszólalni. Én is nagyon féltem, de miután megszólaltam, azóta nagyon könnyű volt. És milyen volt ez az interjú most? Mert az elején ettől is féltél nagyon, ugye? Hát most már egy kicsit Most már kicsit jobb. lenyugodtam. Oké. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk, hogy mindezt elmondtad. Titeket meg sok szeretettel várunk a következő podcastben, és ne felejtsetek el követni minket a Facebookon, az Instán és a TikTokon. Sziasztok! Sziasztok!